Kockaszt, a kedvenc játékainkról nektek. A hősök kívül tágasabb, ami egy kooperatív, kazamatta védő, pakli építő, bábú mozgató játék. Minden is. Ahol ti vagytok a szörnyek. Yep. Akik próbálják megvédeni a sárkány kincsét, a gonosz, csúnya, hókuszpok, nem, A kalandozóktól nem, hókuszpok nincs benne. hókuszpok nincs benne, de van benne varázsló, Igen. aki kiszökik a börtönbe. Bizony? Mint hókuszpok. Nem mint hókuszpok. Mint a törpék, akiket hókuszpok elfog. Vannak benne törpök is egyébként, ha már itt tartunk. Különböző hősök ellen fogjuk védeni a kazamatánkat, vannak íjászok, akik azt hiszem elfek, vannak benne tolvajok, vannak benne törpék, és vannak benne varázslók. Majd közelik sem. Igen, így működnek a kamerák. Mi pedig különböző szörnyek vagyunk a kazamatában. Az én kedvencem, és szerintem a legjobb az egész játékban, azok a kis csontvázak, és az ő drága és egyetlen kis, hát nem is tudom, jelmondatuk, a hopó többen leszek, made by Moa. Ezt én nagyon szeretem használni, azért szoktam használni ezt a mondatot, mert nekik az a különleges képesség, hogy van egy olyan kártyájuk, amivel, hogyha megölnek, lecsapnak egy kalandozót. Kitessékeljük őket, mert kívül tágasabb. Így van. Akkor lerakhatok egy új bábút a táblára. Tehát, hogyha én most például őt leszedem a tábláról, akkor ide rakhatok egy új csontvázat. Megfogja a nyakán és kihúzza a csontvázát, és utána így örülnek a csontvázat, hogy Így van. Pontosan. Neked melyik a kedvenc karaktered benne? Én az ördögfiókákat szeretem nagyon. Az ördögfiókák az 4 darab ilyen kis denevér jóska, akik annyit csinálnak, hogy rohannak a pályán jobbra-balra, és megtapogatnak mindent, amit tudnak. Ők nem nagyon bántják a hősöket, ők így tényleg azt csinálják, hogy kijátszok egy kártyát, akkor szaladok ide, meg szaladok oda, meg elszaladok ide, meg megcsinálom ezt, megcsinálom azt, megcsinálom amazt. Ilyen kis ezermesterek, akik így csak így rohannak, és nagyon boldogok, mint egy szar. Nézd meg! Rettentő cukik. Igen, vannak benne még több zseniális karakterek. Például van a sárkány, aki egy darab figura. Viszont 3 vagy 4 élete van. Ja. Tehát ő egy nagyon szívós és nagyon nagyot tud ütni. Amit én még nagyon szeretek, azok a nyálkák, aminek nagyon hasonló képessége van egyébként, mint a kis csontvázaimnak, de ők azt tudják, hogy ha megütik őket, akkor mondhatják azt, hogy mi védekezünk, és lerak még egyet, gyakorlatilag ketté vágod a nyálkát, és lesz belőle 2 nyálka. Bocsássatok meg, de be kell hozni az árut. Jó? Oké. Szünet! Jaj, ne haragudjatok, bepakoltuk az árut. Ugyanis egyébként nagyon köszönjük szépen a Kockávézónak Sopronban, hogy itt lehetünk náluk, és itt forgathatjuk ezeket a videókat nektek. A játékaikkal. Külön köszönet anyának. Köszi Kriszta. Hol tartottunk? Szóval... A hősök kívül tágasabb. Igen, megyünk a kazamatágban, kitessékeljük a szörnyeket. Hogyan Nem működik a szörnyeket. Mi vagyunk a szörnyek? Igaz. Ruzsi. Bocsánat, úristen, én is belekavarodok. Na de Zsombor, hogy működik ez a játék? Fú, nagyon jól. Nagyon jól működik ez a játék. Szóval Zsombor, hogy működik ez a játék? Ez a játék úgy működik, hogy közösen dolgozunk egy szent cél érdekében, mégpedig, hogy megőrizzük otthonunk nyugalmát. Minden játékos választani fog magának egy szörnyet, ez lehet az alapján, hogy milyen cuki, vagy ha hardcore játékosok vagytok, akkor lehet az alapján, hogy mi a legjobb. Az ördögfiókák a legjobbak. Ez nem igaz! Bocsánat, az ördögfiókák a legjobbak. Ez nem igaz! Ezek után mindenki kap egy kezdőpaklit, ami 10 kártyából fog állni. Ezek igazából attól függenek, hogy melyik szörny típussal játszasz, hogy ilyen dolgokat csinál. Például az én kedvenceim, az ördögfiókák, azok nagyon szeretnek mászkálni, császkálni, meg dolgokat tapogatni, vagy akciókat használni, vagy ilyen aktiválásokat végrehajtani. Míg Fruzsinak a kedvencei, azok meg mit csinálnak? Sokan vagyunk. Sokan vannak. Mi ezt tudjuk csinálni, sokan vagyunk, és csontokat tudunk idézni, amit be tudunk váltani később
hátasokra, segítő állatokra, Mindenféle cuki lényekre. mindenféle cuki lényre, mint a Minotaurus például. Kedvenc cuki lény, vagy ez a kedvenc Jaj. pókica, Igen, pókot is vagy lehet. a Minotaurus. A Minotaurus. Nekem azt hiszem a tigris a kedvencem benne, borzasztó aranyos, és nyakörve is van. És egyébként tök hasznos. Igen, nincsen Nincs nyakörve. sajnos. De van egy csillagorú vakond. Rettentő Igen, édes. az futkosik, ugye? A csillagorú vakond az fut, mint a veszedelem. De veszedelem. Igen. És nem csak állatokat tudsz benne vásárolni, egyébként örökbe fogadj, ne vásárolj. Nem csak állatokat tudsz benne örökbe fogadni, hanem tudsz venni... Sört? Sört. Van sör. Van sör? Van sör. Az milyen kártya? Nem tudom, most már lehetem sem. Vannak varázsitalok, például Ezek a sör. varázslatok, például sör. Vannak különböző tárgyak, Vannak például varázslatok. egy kedves bomba, vagy egy ásó. Vannak varázslatok, ezek itt például hősök, szóval nem tudom miért vannak az item pakliban, mindegy. Van abban a pakliban minden. Minden is van ebben a pakliban. De vannak még varázslatok is. Miért Ja. jók a varázslatok? A varázslatok azért jók, mert tudtok vele portálokat nyitni, ami nagy segítség lehet, hogyha például vagy én, aki olyan hűde sokat nem tudsz mozogni a kis csontvázaimmal, akkor lehet, hogy tudsz nyitni a portált a pálya két fele között, és simán egyszer csak azt mondod, hogy whoop, és megjelensz Valahol a máshol. túlvégen. A játék igazából addig tart, ameddig el nem fogytak a hősök, akik próbálnak betörni hozzátok, Igen. zavarni a nyugalmatokat, vagy ameddig nem veszítetek. Veszíteni meg úgy lehet, hogyha ellopják kincseteket, vagy túl sok hős lesz benne, és akkor már annyira nem fog tetszeni a helyi lakosoknak, hogy Igen. tele van mindenféle Igen. hőssel itt a Felháborító. kazalata. Felháborító. Hihetetlen. Igen. Um, Ami még egy nagyon aranyos bája a játéknak, hogy epizódikusan is lehet játszani. Pályákra van felépítve, ilyen különböző panelekből áll maga a pálya, és ezeket a különböző történetek alapján máshogy állítod fel, és más lesz az úgymond nehezítés és a kazamata hatás. Van egy olyan rész, ahol a sárkány az örökbe fogad egy vérfarkast, és a vérfarkasra kell figyelnetek. Van olyan, ahol a könyvtáros vámpír, igen. ő neki elvesztek a könyvei, vagy ellopták a Igen. könyveit, és akkor vissza kell szerezni, mert nagyon mérges lesz. Van a bevezető játék, amiben a boszorkány éhes, ezért pékeket kell neki gyűjteni. Rengetegféle aranyos Igen. kis szituáció játékra van leosztva. Illetve, hogyha már végeztetek a főtörténettel, akkor vannak ilyen egyéb módok, hogy Igen. hát szinte kvázi végtelen mód, hogy minél tovább kell kibírni a hősöket. Van valami nehezítés, van ahol az hősökkel is csinálsz. Igen, a valamit. hősök tudnak lenni ilyen megahősöknek, vagy ultrahősöknek hívják őket, azt hiszem, amikor gyakorlatilag olyanok, mint a sima kis tolvajod, csak extrákkal, tehát erősebb. Nagyon tolvaj. Nagyon Ultratolvaj. Ultratolvaj. Igen, hogyan néz ki egy kör? Egy kör az úgy néz ki, hogy kijátszasz annyi kártyát a kezedből, amennyit szeretnél, húzhatsz extra kártyákat, egy kis rizikófaktor van benne, hogy felhúzol egy hőst, és akkor az lehet, hogy nagyon tönkreteszi a dolgokat, de azzal ki tudod távítani a körödet lényegében. Körödben mászkálsz, császkálsz jobbra-balra, ütögetsz hősöket, aktiválhatsz különböző szobákat, hogy bizonyos nyersanyagokhoz jusson a csapatod, beválthatod ezeket a nyersanyagokat, szállíthatod a nyersanyagokat jobbra-balra. Igazából ez az alap gondolata a játéknak. Egy kört csinálnak a szörnyek, azaz az egyik játékos kijátsza a kezét, aztán egy kört csinálnak a hősök, megjelennek különböző helyeken, elkezdenek csapkodni titeket, már a hősök mi más csinálnának, mint szörnyeket csapkodnának, kifosztják a kazamatát, már alszanak, nagyon sokat alszanak. Igen. Aztán jön a következő játékos. Alapvetően ez így a játékmenet, és ez addig tart, ameddig van hősök, vagy ameddig van kincs. Így van. Igen. Én határozottan tudom ajánlani, bár azt írja a játék, hogy 14 éves kortól van,
Szerintem olyan 12-től már simán tudják játszani a gyerekek, egy nagyon-nagyon jó családi kikapcsolódás. Már csak azért is, mert hogyha több gyerkőc is van a családban, akkor nem lesz veszekedés abból, hogy ki nyer és ki csal és ki nem, hiszen együtt dolgozunk, és együtt próbálunk gondolkodni. Igen, szóval én nagyon hálás vagyok a Vagabund kiadónak, hogy elhozta ezt Magyarországra, és... Társasjátékok ünnepén megláttuk, és így... Igen. Ez kell. Erre szükségünk van. Mindenkinek tudom ajánlani. Én szerintem adok neki... Hát egy erős 4,5 csillagot, mert amikor először olvasod a szabályt, akkor azért nem a legegyszerűbb olvasmány, de hogyha elkezded játszani, akkor már zseniális. Igen, valóban a szabály nem is szerkesztéssel, vagy valahogy nem úgy van leírva, hogy így kell egy kicsit bejáratni, nem a legjobban szerkesztett szabály, de azon kívül egyik kedvenc kooperatív játékom. Igen, bármikor elő lehet szedni. Én a 10 csontvászból adnék rá 9,13 csontvázat. Wow, az jó sok csontváz. Az nagyon sok csontváz.